semmi diszkózás, semmi kézi, előtyinti, van zászló az elején, nincs zászló. Jó volt a terhelés, váltás, kevesebbet igazgat, mint az előbb. Nézzük, hogy a pálya végére oda tud érni a zónára, nem tudott jobban odaérni. És Rózsa Andris, Bandi, szintén Veszlék színeivel, ugye ők csapattársak Szili Krisztiánnal. Lecserélte az E21-et, pedig abban is már mindent visszamolt, már motor, már futómű, meg minden. Tehát a japán technika az mégiscsak egy új japán technika. Nézzük Rózsa Bandi első éles körét. Hát szólni szól, az biztos. Gyerekek, rettenet komolyan szólnak, mindva egy tapsot dobjuk Rózsa Bandinak! Erőből végigvitte, nem nagyon kellett küzdenie, de sajnos nem állt a zászló a pálya elején, úgyhogy az a szóval nem volt nagyobb meg, sőt egyáltalán nem volt meg, hiszen nem volt nagyobb meg.